Minek nevezzelek, ha a merengés alkonyában szép szemeidnek esti csillagát bámulva nézik szemeim, miként ha most látnák először egy csillagot, amelynek mindenik sugára, a szerelemnek egy patakja, mely lelkem tengerébe foly. Minek nevezzelek? Minek nevezzelek, ha rám röpített tekinteted, ezt a szelíd galambot, amelynek minden tolla a békesség egy olajága, s amelynek érintése oly jó, mert lágyabb a sejemnél, s a bölcső vánkosánál. Minek nevezzelek? Minek nevezzelek, ha megzendülnek hangjaid, e hangok, melyeket ha hallanának a száraz téli fák, zöld dombokat bocsátanának, azt gondolván, hogy itt már a tavasz, az ő régen várt megváltójuk, mert énekel a csalogány. Minek nevezzelek? Minek nevezzelek, ha ajkamhoz ér ajkadnak lángoló rubintköve, s a csók tüzében összeolvad a lelkünk, mint hajnaltól a nappal és az éj. S eltűn előlem a világ, eltűn előlem az idő, s minden rejtélyes üdvösségeit árasztja rám az örökké valóság. Minek nevezzelek? Minek nevezzelek? Boldogságomnak édesanyja, egy égbe rontott képzelet tündér leánya, legvakmerőbb reményeimet megszégyenítő, ragyogó valóság. Lelkemnek egyedüli, de egy világnál többet érő kincse, édes szép ifjú hitvesem, minek nevezzelek?